Na, lehet, hogy megvan a süti. A zétél. Remélem süllő van itt a horog végén. Még egyelőre nem jött fel. Még lehet bal. Sziasztok! Ahogy az előző adásban ígértem, itt a Mustad szortimentből, hogy az UL csalikon túllépve bemutatom azt az extra Minó csalit, ami már ahogy említettem is a múltkor, hogy ezen a Minó piacon és a Minó plastikok között már elég nehéz újat mondani, és újat a nap alá hozni. Viszont itt a kezemben lévő kis Mustad csalik között ebben a Mesashi szériában egy igazán érdekesség került itt a kezem közé, amit szerintem sokan szeretni fogtok, meg nekem is most már kezemben fog maradni, én úgy gondolom, mert az iménti pecán már sikerességgel fogtam vele sügért és süllőt is, a legkisebb mérettel. Most ugye ez idáig UL-eztem, de ahogy tér le a nap, és jön föl a sötétség, ugye az alkony, akkor majd itt a nagyobb minók is mindjárt a horgom végére és egy erősebb boton végére fel fognak itt kerülni. Ugye itt vagyok még a Nagykunsági csatornán a süllőfészeknél, és ugye ezek a Minó csalik bizony süllőre vannak kipécézve. Na de kezdjük is itt az aljától a szériának, mert ugye ez a széria bizony 3 tagot számlál, 3 méretet és rettentő sok színt, de én úgy gondolom, hogy érdemes lentről kezdeni. És itt látjátok a csalit, ZT Minó, egy igazán kis érdekes plastik csali a Mustadtól. Nagyon érdekes színek vannak a szortimentben, érdekes nevekkel is, ugye japán nevekkel vannak itt ellátva, nézzétek majd meg, például van belőle aju is, ugye tudjuk, hogy egy japán hal, és ez az aju, ez nagyon sok ízben kedvelt színkód itt a magyar vizekben is, Japánon túl, ugye a Japánban ez az aju, ez egy nagyon alap színkód, viszont itt Magyarországon már sok helyt elérhető, de még ilyen bevezetés alatt lévő sztori. Ugye a kismérethez, ugye a kisméret az 2 inch, 50 mm, 6 darab van egy csomagba, őt egy ilyen Ultra Point 6-os 3 g-os Mustad kis jigfájra raktam föl, sügért és süllőt is tudtam vele csípni. Nagyon kis érdekes mozgása van, mint látjátok, és ami még érdekesség rajta, hogy egy nagyon erőteljes és hát ilyen műanyagból lévő szeme van minden csalinak. Ugye az egy kis extra ingert ad szerintem még, hogy minden csalin van egy ilyen ragasztott kis műanyag szem, piros vagy fekete színben. Ugye mutatom majd itt mindjárt a fehér csalit, hogyha átmegyünk a kövi méretbe, viszont ez a méret ugye süllőre, sügérre UL-ezni, meg kövesezni és jó lehet. Mondom, itt az aju színkódban én már az imént fogtam is vele sügeret és kisebb süllőt is. Viszont amit említettem, hogy elég kis extra szeme van itt a csaliknak, és akkor már át is megyek a 75-ös 3 inches változatokhoz. Van Pearl White, ugye ez brutál jól néz ki, és itt fog legjobban kijönni, meg itt tudom legjobban bemutatni azt, amiről beszéltem az előbb. Ugye látszik, hogy ezen a fehér csalin, remélem látszik, hogy egy brutál, kontúros, fekete szem található és látható. Ugye ez a kis fekete szemkiképzés nagyon elüt a testen, és én hiszem, hogy itt ez plusz ingert tud adni itt a süllő gyanánt. Maga a forma, látjátok, egy ilyen szögletes hassal, hogy ez már jobban látszódik itt a videóban, mint a kisebb méretnél, hogy egy ilyen szögletes előső szakasz, és itt szögletesen záródó hasi rész van ezen a Minó csalin, és elvékonyodó farok, ahogy azt kell, kellően lágy elvékonyodó farok, és egy ilyen
extra trapézos farokkiképzés, amit ritkán látni ezeken a féle plastikcsalikon, és ugye ez egy ilyen zizegő apró mozgást tud a víz alatt még kifejteni. Ugye érdemes szót ejteni, hogy ezt a 3 incseset nem jigre tűztem. Alapból ugye jigre szoktam ezeket a csalikokat tűzni, viszont azért meg vagyok elégedve igazából, mióta tesztelem ezekkel a brutál hegyes Ultra Point ball jig headekkel, viszont ugye kezem közé került egy ilyen, hát kicsit japános módszerből megihletett fej, hogy ez az Ultra Dive jointed jig head. Ugye látjátok, hogy ez a forma egy ilyen félcsepp alakot, a Neko righez hasonló ilyen félcsepp alakot taglal, benne egy ilyen különleges spirál formával, és a spirál formában ugye tök könnyedén levehető a horog, és cserélhető a horog. Ugye aki szereti, hogy szabadabb mozgást csinál a jig, annak ez egy jó kis alternatíva lehet a cseburoska helyett. Ugye így nehezebben akad el ez ugye az ajzaton is, ugye ennek a érdekes, de fura forma miatt, és ugye húzás közben is a víz alatt ez egy érdekes, ugye így húzzuk fel a csalit, és lehulláskor ugye itt így tud mozogni ennek a nehezéknek az öblében a csalink, szóval ez egy plusz kis mozgást tud belerakni itt a fűrészfogas vezetésbe. Szóval plastikcsali tűzésre is van a Mustadnál alternatíva dögivel, ugye nem csak sima jig, nem csak cseburoska, ugye a cseburoskán túl most már van ilyen Ultra Dive a fejünk is. Ugye amit még tudni érdemes erről az ZTM Minóról, hogy minden csali ilyen műanyag kis tokban kap helyet, nincsen eldeformálódás, nincsen eldeformálódott farok, ugye egy ilyen kinyitható tálca, hát nem kinyitható, de ilyen fedeles tálcában kapjuk a műcsalikat, szóval minden csali 100%-os épségben kerül a végfelhasználóhoz. Ez is egy plusz. Ugye itt vannak már a sima jigeken megtűzve az ajú, és itt ez a másik 3 incses csali, zöld színben. Amúgy jónak tűnnek, a fehér is, ezek a zöldesek is, ugye minden csali, egy a Pearl White-on kívül minden csali 2 színből áll, ugye itt is látjátok, hogy egy zöld felső rész, egy sárga hasi rész, különböző kis csillámokkal, ugye az ajunál egy ilyen zöld test, az alján elhalványodva, itt is flitterekkel, és ami van még itt a kezemben, ugye a relatíve nagy tesó, ami már jó lehet a Tiszára és a Dunára is, nagyobb süllőkhöz, ez itt a 3,5 incses változat ebből a szériából, ugye egy 9 centis test. Ugye mit is találunk ebben? Ugye ugyanúgy egy ilyen műanyag tasak, és ebből van ilyen színkód is, ami biza csukára szerintem megér majd egy misét itt a piros flitterek miatt. Napsütött tisztább vízben, ez a kis átlátszó test ezekkel a piros flitterekkel szerintem brutál jó lesz. Közben itt mászott, hogy pocok a lábamnál. A Nagykunságin vannak itt érdekességek, meg állatvilág. Szóval 2, 3 és 3,5 az ZTM Minó. Most ez lesz itt a fényváltásban górcső alatt, ugye a Mustadtól. Sügereket már a kicsivel fogtam, viszont itt most jönnek a 3 incsesek, és remélem a süllők is.
Ugye nincs nagy vízfolyásunk most, ezért a kicsit ugye 3 g-ra, ezeket pedig 4 g-ra, ezeket a 3 incseseket 4 g-ra. Ugye ez a dive-os megoldás pedig 5 g-os súlyra van megtűzve, szóval én ezzel a dive-val fogom kezdeni most a pecát, átváltva egyel nagyobb méretre. Ennek a vezetése is kicsit hasonló. Ugye csak plusz mozgást ad a jigen túl ugye a műcsalinak, és ez a plusz mozgás remélem, hogy a süllőket is meg fogja ihletni, és kapásra fogja azokat ingerelni. Biztos, hogy van süllő előttem, mert kisebbeket már fogtam és akasztottam is. Egy jobbat is, csak az ugye leverte magát. Szóval tudta, hogy van süllő a lábam alatt. Van balinunk is. Szóval remélem itt még el tudok csípni itt a fényváltásban egy pár halat ezekkel a mustard újdonságokkal. Mondom, ha plastikoztok, akkor nézzétek meg ezeket az újdonságokat, mert tényleg van egy kis csavar beletűzve, én is már rengeteg műcsalit kipróbáltam, a versenyeken, versenyen túl, hobbi pecán, stb. Rengeteg csalit kipróbáltam és megvásároltam, viszont tényleg egy kis csavar van ezekben is, szóval érdemes adni nekik egy esélyt, én úgy gondolom. Volt egy csípésem, szóval teszteljétek a mustard plastikokat, aztán a fényváltásban meg jövök még a süllőkkel. Na, sziasztok! Na, lehet, hogy megvan a süti. Ugyanúgy zétél. Remélem süllő van itt a horog végén. Még egyelőre nem jött föl. Még lehet balin is, mert elég sok rablás van itt a víz tetején. Már komótosan jön, szóval lehet, hogy egy jobb süti. Váltottam egy erős botra, erősebb botra. Hát furán jön. Hát még csuka is lehet. Süllő. Szép süti. De szép süti ám. Na, a mustard le lesz tesztelve. Még le lett tesztelve. De nézzetek. Hát ez nagy mák volt, mert nézzétek. Kiesett a csali utolsó pillanatban. Ez nagyon mákos szákolás volt. De ide nézzetek. Egy gyönyörű kúsági süllő itt a horog végén. Hát ezért megérte megcsípetni magam a szúnyogokkal, és hát a napon megégni. Gyönyörű kunsági süti, egy pár felvételt még, bár itt már eléggé rám sötétedett, megpróbálok csinálni. Hú, de gyönyörű hal. Hát itt most már a fénylámpa szükséges a felvételekhez, de megjött, amire vágytam, meg amire vártam. Egy gyönyörű süllő innen a kunsági partjáról, hát bocsa a fénylámpáért, de ő már csak így látszik a fényben. És a tettes ebből egy fehér színű volt, egy a mustard mezesi. Lesznek itt még újdonságok, lesznek itt még wobblerek is. A gumik működnek, nézzétek meg. Fú, nagyon sok a szúnyog. Egy fotó, aztán ez a peca most ennyi volt. Köszi, hogy velem tartottatok. Sziasztok!